Szia, kedves társam! Megnézzük, hogy a mai napra mit szeretnének neked üzenni az égiek. Azt érzem, hogy ott van az erő a kezedben. Ott van minden lehetőség a kezedben. Csak ne indulatból használd, hanem kovácsolj belőle erőt, mert ezzel az erővel felszabadítod ezeket a negatív mintákat, sérelmeket és minden egyebet, amit most szükséges elengedned. Ha kell, akkor ülj le egy percre, csukd be a szemed és védj egy mély levegőt, és ahogy kifújod, elengedsz minden feszültséget, ami jelenleg benned van. Hidd el, hogy ezt nem csak úgy mondják, ez valóban használ neked. Jó, nézzünk még egyet. Nem tudom miért, de most azt jött, hogy szerencse. És ugye a rák az, ami visszafelé halad. És most azt jött, hogy ne meghátrálj a dolgoktól, mert akkor nem éred el a saját szerencsédet. Ha egy kicsit vissza is lépsz, akkor az legyen abból a szándékból, hogy rá tudsz nézni sokkal távolabbról a dolgokra. Az összképet nézd, és ne ragadj le részletekben. Ez nagyon sokat jelent. És ne félj megtenni az utat. Jó. Akkor megnézzük, hogy mit szeretnének még üzenni. Nézd csak, ott van a tűz, és rengeteg erő van benned, rengeteg olyan dolog, ami már hozzásegít ahhoz, hogy lépjél, mert készen állsz megtenni azokat a dolgokat, amik most várnak rád. Ne indulatból, ne azt érezd, hogy félsz, vagy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy eltervezted. Az a lényeg, hogy indulj el, és hogyha másfelé is terelnek, azt is vedd áldásnak, mert akkor az nem a te utad. Próbálj meg egy kicsit mindent elengedni, ami nem a tiéd. És nézd csak, ahogy elindulsz az úton, egyre több energiára teszel szert, egyre jobban beleállsz abba, aki vagy, és még vannak felfedezetlen területeid, de hogyha igazán szívvel tudod megcsinálni, akkor ezt élvezettel fogod megtenni. Meg lesz az egyensúlyod, képes leszel megtalálni mindenben az egyensúlyt, meg fogod látni így, hogyha ezt gyakorlod, meglátod, hogy mit, hogyan kell nézni, hogyan érez, mit láss meg, hogyha valami nem tetszik. Jó. Még azért szeretnék egy tanácsot kérni számotokra az angyalkáktól. Jó sokat kaptunk. Nem kell rohanni. Ha azt érzed, hogy valami szép cél van a szemed előtt, akkor ne rohanj neki úgy, hogy semmi más nincs a látószögedbe. Mert most olyan, mint amikor most azt látom a vízimba, hogy a kos neki rohan a falnak. Lépésről lépésre. Az energiád nem azért van most, hogy rohanj, azért van, hogy meg tud tenni ezeket a dolgokat tisztán. Azt érzem, hogy még mindig azokat a dolgokat hajszolod, amiket te szeretnél, de itt lenne az ideje annak, hogy engedd el ezt, és nézd meg, hogy teljesen új lehetőségek várnak rád. Ezért sem tudod igazán elengedni magad, mert valahol tudat alatt érzed, hogy az nem a te utad. Bízz az égi vezettetésben, és halld meg azt, amit mondanak, amit próbálnak súgni, amerre vezetnek téged. Ott vannak veled, és fogják a kezed, és a szívedből, a szíved gyógyulásából tudsz teremteni. Most nekem a hirtelen a kéz a gyógyulással együtt jött, és így is, tehát így lesz csodálatos ez az energia, amit képviselsz. Jó, és az utolsó,
a csillag. Igen, ebből is az jön, hogy nem látod tisztán, hogy igazából vezetnének téged, ha engednéd. Engedd el az eddigi gondolatmenetedet, azt, hogy igen, bízom abban, hogy ez az utam, és akkor is arra akarok menni, mert nagyon úgy fest, hogy nem. Kicsit próbálj meg elengedni mindent, és végig gondolni azt, hogy valójában biztos az az én utam, amit eddig magamnak szántam, vagy valami sokkal jobb vár rám. Lehet, hogy több lépést kell afelé megtenni, vagy sokkal nehezebbnek tűnik az az út, mint amin most jársz, de nem feltétlen azt jelenti, hogy az rosszabb. Jó. És egy üzenet. Pénz. Már értem. Nem mindig, most főleg, nem mindig az a kecsegtető, ami könnyen jött pénznek tűnik. És talán itt a szerencse is beugrik, amit mondtak, hogy ezt is próbáld meg távlatból nézni, az összképet, hogy biztos az a jó, ami könnyen jött pénz, vagy éppenséggel tényleg lépésről lépésre idézőjelesen megérdemelten kapom meg azt, amire szükségem van. A megérdemelt pedig az, amikor a valódi célod felé mész, és te magad is ezt tisztán érzed, és ezt ugye támogatják az égiek. Tehát a megérdemelt az itt rejlik. Remélem, hogy tudtam neked segíteni, csodálatos napot kívánok, minden jót, szia!